Igen. Apukám autóját már vezettem, és az valami nem nyomunk akkor át, ugyanakkor ezt az előzőt. Így egy kicsit. Le kell nyomnod a fékvezetőt, és itt meg kell álljon az autó. Először. Szóval úgy veszik ezt meg a autó. Nem vetted a sebességet. Megint? Nem. Picit rárészünk a fékre. Most. Na. Második körben már mertem nyomni a 20 km/h-ra is. Meddig kell menni? Hozzá kell, hogy befogni. Csak nem menjünk el szélre, majd ezt itt nem megyünk neki. Ezek itt artónak. Irányezem balra, hogy eludunk. Eludunk. És utána eludni, mert ott az előtt a busz előtt is el kell menni. Hát ott az addig 5-9-es előtt. Kormányt kell még egyébként, azt tudom. Kormányt kell még amúgy majd megszokni. Nem kell akkorákat tekerni azon. Szerinted ez most jó? Tudod, melyik jutott előbb, bocsi? 10-szer. Nem állunk meg kell várni, ez egy nagy jármű, meg kell várni, hogy beérkezzen, és akkor utána húzom vissza a dolgot. Jó? Na. Kezdek el fordulni. 683-as mögé. Után kell. Egyik ismerősöm meg banános buszvezetett úgy, sofőrt ismerte, azt tükrét. Hát urak, lehet, hogy itt elfáradt a rendszerünk. Van. Megfulladt az autó? Hát ez a sok beállok, befog, a kitörésgátló egy kicsit besokolt. Kicsit megadta magát a motor? Nem a motor. Mondom, a kitörésgátlót kiraktam itt hiba, és lefogta a motor. Akkor már meg. Kézifék. Először nyomod a fékpedát, benyomod a D-t. Nem jó? Nem nyomod a féket. Üres. És most nyomod a D-t. Ja, most jó. Szarra át! Nagyon kitérjük meg. Kapaszkodjál. A kérdően nagyon kemény. Napot kívánok! Napot kívánok! Elengedem az ikauszt. Jó. Jó, megy. Jó is, kettőt releváns van, azt kizavart az igaz. Azt mondtad, van két ember, vagy két kör, és menjünk kaját. Igen, csak ők 5-en vannak. Nem kajálunk, és akkor addig megállunk. Már csak egy ember van. Gassós, és azt mondja, mikor jönnek már szólni kajákra? Hogy magad félre? Igen, valaki ezt mondta. Nem, én mondom neki, hát azt mondja. El akartam már menni ezelőtt, csak ugye jött a volt Bécs tanítványom, a Bálint. Jött a pályát, és hol elmegyek, és utána jöttek ők, és akkor jelentek, akkor így már valaki nem állt oda. Pedig én Ikarusszal voltam. És visszavoltak, de nem álltál oda, és akkor ugye én mondtam, hogy nem állok. Befogom, hogy a bótuk már álló. Balra. Kívánjuk a és
hibát, és az a baj, hogy láttam, hogy mondom. Vannak a teremtségek. Odaálljak be? Igen, jó mellett. Ezért Ott mit élnek, ahol a